come on the show. We'll talk about my season 2016 fishing Italy, my country. A lot of lake, public lake in France with very big fish and wide water. Tehát ő is köszönt mindenkit természetesen szeretettel, nagyon büszke, hogy itt lehet és előadást tarthat. Az ő előadása pedig a 2016-os szezonjáról fog szólni, főleg országában, Olaszországban horgászott, és Franciaországban most a 2016-os év folyamán, és ezekről a tavakról fog beszélni. Itt is vadvizek is lesznek, és igen, főleg vadvizeken. Well, my first part of the season is mainly in Italy. I fish an old gravel pit that I fish some years before. I come back because there are some big fish and they become bigger and bigger, so I won't catch them. Tehát a szezon első részében inkább Olaszországban horgászik. Mindig visszatér oda, mert ahogy nőnek halak, egyre nagyobbak és nagyobbak lesznek, tehát rájött, hogy nagyon szép halakat lehet ott fogni, de természetesen ugye a Franciaországba is átjár szintén a szép nagy halakért. My season maybe start in March. I had not a lucky start because the first run of the year, maybe a big fish I lost after few seconds after the strike, so it's not lucky start for me in 2016. A 2016-os kezdet az nagyjából márciusra volt datálható az ő esetében, és egy picit szerencsétlen kezdés volt, mert az első kapása, az első nagy hal már érezte, hogy jó hal lesz, rögtön a második másodperc után elvesztette, tehát mondható, hogy egy picit szerencsétlenül indult a szezon. But in the next session, I was lucky because I had a run, and after an incredible fight, I had this long mirror that over 23 kilos. Utána viszont igencsak szerencsésnek mondhatja magát, hiszen megfogta a képen látható gyönyörű 23 kilós pontyot, és egy igencsak hosszú, küzdelmes fárasztás után, tehát nagyon jó élményt is biztosította számára. For catch this fish, location was very important because the water was still cold, so I must looking for the right spot. The important thing was not baited a lot, but fishing in spot in the right spot. És ahhoz, hogy megfogja ezt a szép halat, nagyon fontos volt a megfelelő helyet megtalálni ebben az esetben is, és mivel még akkor nagyon hideg volt a víz, ezért sokat nem etetett, hanem inkább egy kis helyre etetett, és hát a megfelelő helyre. Well, when you have not many run, it's important that your tackle is perfect 100%. Everything we must do right is one of the most important things that the people don't think about is the sharp of your hooks, because you can have one run and maybe you're the fishing of a lifetime. Amikor az ember nem fog túl sok halat, nincsen túl sok kapása, akkor nagyon fontos, hogy minden tökéletes legyen a felszerelés, megfelelően legyen megkötve az erőke, és amit ő nagyon-nagyon fontosnak tart, és sokan elfelejtik, az éles horog. Mert az is lehet, hogy egy horgászat folyamán csak egy kapása lesz az embernek, és az a bizonyos horog nem elég éles, akkor lehet, hogy nem megfelelően fog a hal szájában ülni. Again, on the sharp hooks, I think that the people don't look enough about that, but believe me, in this season I used to sharp my hooks, and I had a lot of big fish that I think is not possible to catch, because with the blunt hooks you can catch anything.
Ebben a szezonban különösen kipróbálta ezt a dolgot, tehát ő direkt utóélezi a horgait, tehát miután megveszi a gyáriakat, ő még tovább élezi, és rengeteg kapása volt, rengeteg halat fogott ezzel a módszerrel. Ő abban hisz, hogy ha ezt nem tette volna meg, és csak úgy horgászott volna, ahogy kiveszi a csomagból a horgot, akkor ennyi kapása nem lett volna. Ebben az évben úgy érzi, hogy ezzel emelkedett ki, ezzel tűnt ki jobban a többi évhez képest. After the next session, I had some beautiful fish like this one. It's incredible fully. It's not big, but it's a pleasure to watch. It's a beautiful kind fish. Ezután pedig természetesen jöttek az újabb, szebbnél szebb halak, ezt most kiemelnék különösképpen, amit azt mondott, hogy nem volt olyan nagy, bár szerintem szépen néz ki, de pont amit ő mondott, hogy a kinézete a halnak, tehát maga ez az érzés, hogy ezt a halat a kezébe tarthatta, ez nagyon különleges volt, és ez is nagyon fontos neki, nem csak a méret számít, hanem tényleg, hogy a halnak a szépsége is. When the season go on, I want a target. In an old gravel pit, there are not so many fish, but I know that there are some big fish, and my target was to catch the mainly population of big fish. So I start to pre-baiting a lot. I never do so baiting so heavy. In the right spot, I check the right spot. I won't catch that. És ahogy ment tovább a szezon, maradunk Olaszországban, a következő céltava egy bányató volt, ahol tudta, hogy nincsen sok hal, de viszont van néhány nagyon szép nagy példány, és ide pedig úgy ment, hogy előetette azt a bizonyos helyet, a megfelelő helyet, ahol úgy gondolta, hogy ott lesznek a halak, és igencsak sokat is etetett, annak reményében, hogy ez a módszer beválik majd. The good things was that other angler on the lake didn't catch big fish, but they have sometimes some run, but they had the small fish. So I was very happy because my bait worked very good. The fish eat them and come back on my spot. A tónak a másik felén, akik horgáztak, az volt a tapasztalat, hogy jöttek a kapások, nagy halat azért annyira nem fogtak ott. Ő viszont nagyon elégedett volt a csaliával, hiszen nem hogy csak fölvették a csaliát, de az volt a tapasztalat, hogy folyamatosan visszajöttek arra a helyre, ahol ő azt beszórta. I think in 1 or 2 months I had the mainly population of big fish on the lake. And I know, speaking with other angler, nobody catch that fish. So I'm happy. I was maybe lucky that when you do right everything, you can catch very good. 1-2 hónap leforgása alatt azt mondta, hogy nagyjából a nagyhal populációnak a nagy részét sikerült megfogni azon a tavon. Beszélt több horgásszal is, és ők mind azt mondták, hogy több halat abból még nem is láttak, tehát igazán bevált az a módszer, amit ő alkalmazott, és abban hisz, hogy ha mindent megfelelően csinál, akkor bizony előbb-utóbb ez jól fog működni. Well, in particular I have this fish. I'm very happy because fight like a devil. I had in fishing the margin about 10-15 meters from the margin. I had one of the most exciting fight of my life. It take a lot of line. When I saw slide in my net, I was over the moon. Ennek a halnak a megfogása meg szintén nagyon nagy élmény volt, sőt azt mondja, élete legnagyobb fárasztása volt. A halat a part közeléből fogta, nagyjából 10-15 méterre a parttól tette le az előkéjét, és hát fantasztikus kapása volt, hiszen a közelség miatt is, ahogy elindult a felszereléssel, rengeteg zsinort vitt le, és nagyon nagy küzdelem árán sikerült a merítőszágba terelnie, és amikor meglátott, azt mondta, hogy ez fantasztikus érzés. The lake is an old gravel pit. It's a public water. The fish during the year
become very, very wild. And the main problem of the lake is that there are a lot of natural food, a lot of crayfish, a lot of mussel, so it's not easy to turn the fish on your bait on another food that is not the natural food. Ennek a tónak a különös nehézsége az, hogy rengeteg természetes táplálék található benne, kagylók, sok benne az apróhal, ami ugye szintén megeheti a bojlit. Tehát nagyon nehéz kiválasztani a megfelelő csalit, hogy mivel horgásszon rá. Ez már nem egy bányató, hanem egy olyan tó, ami a nagy közönség számára is egyébként elérhető, és nyugodtan oda lehet menni horgászni, de ugye valahogy trükközni kell, hogy a halakat horogra csaljuk, és hogy mivel. Well, it's a fish that I know because I caught some here before, smaller, and I know it's a particular fish because it's possible to catch this fish only in the start of the season when the water is still cold, on the end of the season when the natural food is not too much, because it's not possible to catch during the summer months, the warmer months, because they eat only natural food, so it's one of the difficult of the lake to catch this fish. So I was very happy to see again this one. Ez a hal, ami pedig a képernyőn látható most, ezt egy pár kilóval kevesebbel néhány évvel ezelőtt szintén megfogta, és tudta, hogy csak akkor tudja megfogni, hogyha még a nagyon korai szakaszában a szezonnak horgászik, vagy a késői szakaszában, amikor még annyira hideg a víz, hogy természetes táplálékban nem bővelkedik nagyon a tó. Később a nyár folyamán, a késő tavasz folyamán mondja, hogy szinte lehetetlen, hiszen annyi sok természetes táplálék van, hogy a hal elsősorban mindig azt fogja választani, nem a bojlit, azzal tudott egy kicsit trükközni, hogy amikor még ebből a természetes táplálékból nem volt annyi a tóban, akkor bevetette a csaliait, és még a szezonnak a korai szakaszában hideg vízben meg tudta fogni. Well, I think when you fishing a difficult lake, when you can catch big fish, it's important have a tackle you trust in and you never let you down. So strong tackle is my way is important because you never know what you can catch. Amit kiemelni és nagyon fontosnak tart, hogy ha az ember horgászik, olyan főszeréssel horgászon, amiben tényleg 100%-osan bízik a szerelékében, ez ugye nem csak a botra, orsóra, de ugyanakkor a végszerelékre is vonatkozik, és mivel ő soha nem tudja, hogy milyen hallal kerül össze, milyen hal akad majd a horgára, ezért ő mindig erős szereléket használ, mert akkor ez így vagy úgy, de biztos meg tudja, így vagy úgy meg tudja meríteni akkor a halat. Well, generally for main of my fishing, I use a very trusted rig, very simple one, generally a combi rig made with a coated braid, strong hook, not always big hooks, maybe size 4 and 6, very sharp hooks is important. Az esetek nagy részében ő is az egyszerűséget tartja szem előtt. Nagyon szereti a kombilinket használni, melynek az igen főleg fonott zsinórral, és megint kiemelte a horog élességét, hogy az nagyon fontos, hogy éles horoggal horgászunk. When you fish, it's important that they hook it in the bottom lip of the fish, because the best way to hook a fish is the best, most safe for the fish. It's almost impossible that you lost one. Az nagyon fontos, hogy úgy állítsuk össze a szerelékünket, hogyha lehet, akkor mindig a halnak az alsó ajkába akadjon, mert ezzel tudjuk a legjobb tartást elérni a fárasztás során, és szinte lehetetlen, persze előfordulhat, hogy így elveszítsük a halat. I used an old method called shot on the hook. Was invented by Frank Warnick many years ago, but still work. Is my number one choice for bottom balanced bait presentation, because I saw in many months this year that almost always
always my fish are hooked in the bottom lip. So for me, it's my number one choice for my weeks. Az esetek nagy részében ezt a bizonyos shot hook nevű kombinációt szereti használni, mert ez szinte mindig a pontnak az alsó ajkába akad, és ezt használja, amikor a fenéken horgászik, és ez nagyon jól bevált neki, tehát szinte mindig ezt szereti alkalmazni. It's important to have the right tools, in particular in the gravel pit. There are two main things. One of my use of my bite boat. I fish mainly 100 meters from the bank. The use of bite boat with the echo sounder gave me the opportunity to fish in the right spot. Sometimes it's very small, maybe a hole in the weed, maybe in the margin of the weed, maybe near the mussel bed. Well, I had a very good time with the use of bite boat. It's the first year that I used the bite boat. I never used before, but changed my kind of fishing. És például, amikor a bányatavon horgászott, akkor majdnem 100 méterre horgászott a parttól. Nagyon fontos volt, hogy ha radart használjon, hogy megtalálja a megfelelő helyet. Ugye főleg a bányataknál ez nagyon fontos, hogy nem mindegy, hogy hova tesszük le a szereléket. Régebben nem nagyon használt etetőhajót, de változtatott egy kicsit a stílusán, és az idei év folyamán már többször preferálta ezt a módszert is, haradarral kiegészítve, így megtalálva a teljes pontos helyet, ahol legjobb talán letenni a szereléket, akár kagylópadokat is tud vele találni. Well, again, one more time, sharp hooks is the most important things. I had my result is I had best result this year. It's the first year I try to sharp my hooks, because in January I use the hooks totally new from the packet, but sometimes I saw that I'm not sharp enough. So start to sharp my hooks and something totally changed. Fish perfect hooked in the bottom lip. It's perfect. És még egyszer kiemelni az éles horognak a fontosságát, hiszen ebben a szezonban volt először, amikor külön megélezte a horogokat, és nem csak úgy használta, hogy kivette a csomagból és rögtön fel is tette az előkére, és óriási különbséget érez. Tehát ez volt az eddigi legjobb éve, és úgy gondolja, hogy nagyban az éles horgoknak köszönhette. Tökéletesen ült a hal szájában, és meg is tudta őket meríteni természetesen. Video is about my use of bite boat. When I set up, it's very simple use. Generally, I don't put many bait on the bite boat, because I want fish in spot, and because I fish on bited area. Because I spend many time to spray the bait on the area, because I want the fish move. Take a bait, move, and take another bait. It's important. It's the best way to bait in a lake for catch big fish. És ezen a videón azt lehet látni, hogy ő hogy dolgozik az etetőhajós módszerrel. Azt mondja, hogy nem szeret egyszerre sok ételt beszórni, abban hisz inkább, hogy egy nagyobb területet kell megetetni, hogy oda tudja csalogatni a nagyobb halakat, és talán nagyhalhorgászatra ez a legjobb módszer, hogy ott keresgélnek és megtalálják, de egyszerre egy adagnak nem tesz túl sokat az etetőhajóba. The warmer months, in May, I move from the gravel pit. I want fish the river. Fish in the river is very wild, so I fish a part of the river. I think nobody fish there, no angler on the bank, but I think there are some big fish there, so I want to catch. A bányata után pedig májusban egy folyóra ment horgászni, egy igazán vadfolyóról van itt szó, amit úgy gondol, hogy nem sokan horgásztak, nem nagyon látott horgászokat a parton, de feltételezte, hogy szép nagy halak vannak benne, tehát ez volt az évfolyam a következő kihívása. The most population of the river was common, but I was lucky.
to catch 2 big mirror on the same session in 2 hours of fishing with one rod in the right spot, and I catch both fish, 2 mirror. A folyóban többnyire tőpontyok találhatók, de szerencsésnek mondhatja magát, mert egy horgászat alkalmával 2 darab szép tükröst is sikerült fognia. 2 helyen horgászott, ugye 2 bottal, és ezt a bizonyos 2 tükröst egy bizonyos helyről fogta, tehát minden 2 ugyanarra az etetett helyről érkezett. Well, in the river, the fish are very powerful, so you need very strong tackle, because it's not good lost the fish, but when you hook them, you must try to landing, because it's important, and I don't want lose any fish. So strong tackle that I use, big hooks, strong hook link. Ugye amennyiben folyón horgászunk, gyors folyású folyón például, itt a halak nagyon erősek. Tehát nagyon fontos mindig a megfelelő erősségű szerelék, és itt nem csak ugye a botról beszélünk, hanem itt a képen is látható nagyméretű horogról, erős erőkéről, és hát ugye nem csak az a lényeg, hogy kapásunk legyen, hanem bizony meg is tudjuk meríteni a halat. Generally speaking about bait, to hook bait, I use double 25mm boilie. I prefer that instead of using a single 30mm. The problem is in the river there are many small fish, small carp, many chub, many other noisy fish you won't catch. I can destroy your bait in a few hours. Általában ő szeret egy boilival horgászni 20 mm-es méretben, de ebben az esetben kénytelen volt 2 dupla 25-öset is föltenni, ugyanis a folyóban rengeteg apró hal található, ami pillanatok alatt ugye lerágja a csalit, és amennyiben egy kisebb csalival próbálkozott volna az elején, az szinte eltűnt volna, tehát fontos volt nagyobbról indulnia. Then summer coming, I move in other country. I move in France for a project that I call Dream of Carp. My project was to fish many public lake and many white water when I can fish maybe that I never seen a hook before. A következő projektje pedig a nyár folyamán az volt, hogy átment Franciaországba, és a célja az volt, hogy számos vadvízen és olyan folyótavon horgásszon, ahol a nagy közönség is meg tud fordulni, és természetesen a cél megint a nagy halak volt. A projektet Álomnak nevezte el. So, this lake that I see for the first time, I never been there. It was not easy to find the right spot on the lake. Maybe some big lake, gin clear water, totally beautiful landscape. I was amazed to see this lake. Először járt életében ezen a tavon, és már rögtön az első pillanatban nagyon megfogta a környezet, mert egy gyönyörű környezet vette körül, kristálytiszta volt a tó, és nagyon nehéz volt kihívásokkal terig megtalálni azt a bizonyos pontot, ami jól működött a számára, tehát igencsak keresnie kellett a halakat. Well, the month of August and September, the first part of September, I fished 2 or 3 times this lake in a different travel, not in one time. I fish 1 week, then I come back home, so I come back again in France for fish maybe another lake. I was not very lucky because the water was too hot, and I know that the summer is not the best time of the year to catch big fish. And also, if you catch maybe some big fish, it's not of the biggest weight, but I won't catch this fish of the biggest weight of the year. So I know that I must come back another time in the autumn.
Augusztus és szeptember folyamán kétszer-háromszor horgászott ezen a tavon, de úgy, hogy elment oda horgászni, majd hazament és ismételten akkor visszatért a tóra. Tudja, hogy a nyár nem a legjobb a nagy pontyhorgászat szempontjából, hiszen akkor is, hogyha fogunk nagy halat, az annak a halnak nem a legnagyobb súlya, tehát szerintem mindenképpen fontos majd visszatérnie akkor, amikor annak a bizonyos halnak a legnagyobb súlya van, hogy általában ez az őszi-téli hónapokra jellemző, vagy ívás előtt, és neki az a legfontosabb, hogy akkor fogja meg a halat. Well, after the second part of September, I come back on the whole gravel pit because I want to try to catch other fish that I didn't catch in the early season. I was lucky to catch some good fish, but not the biggest one, because also in Italy the season was too hot. It was strange because generally in the second part of September will be a good time of the year for catch some good fish, but this year was a bit strange. I don't know really why. Utána persze visszatért Olaszországba a bányatóra, ahol előtte horgászott, azért, hogy megfogja azokat a gyönyörű szép példányokat, amit addig nem sikerült megfognia. Sajnos ez az év nem volt annyira jó Olaszországban, mert úgy, mint az előbbi vízen Franciaországban, itt is csak igencsak meleg volt a víz, ezért nehéz volt kapást kicsikarni, sőt, amiket megfogott, nem a legnagyobb halak voltak, de azért fogott itt is szép példányokat. Well, in October, it's a new season for me because in France I fished some beautiful water, very wild, never fished before. One in particular was what I call clear lake because it was an incredible clear water. Októberben pedig egy újabb szezon kezdődött az ő számára, ugye elérkeztünk az őszhöz, amikor is Franciaországba ment, és a Clear Lake, azaz, hogy tiszta tó nevezetű tavon vetette be a botjait, ami a nevét is onnan kapta, hogy egyszerűen gyönyörű, szép, tiszta, átlátszó vize van. Well, the France lake has a very snaky lake, maybe trees, maybe lily pad, weeds. So it's not easy to catch, and you need a very strong tackle. Előbb, amit mutatott azt a tavad, a Snaggy Lake, ugye az tele akadókkal tó, különböző fák, bedőlt fák, vízililiomok, tehát olyan dolgok a vízben, ami nagyon fontos az erős szerelék alkalmazása. Fishing mainly using the boat. My small boat is only 1 meter and 60. It's very reliable. You can allow me to go everywhere, also in a small spot. Ami a képen is látható, hogy igencsak pici csónakot, 1,60 méter csónakot használ, amiben nagyon meg is bízik. Nagyon fontos, mert néha olyan helyekre kell eljutni ezzel a csónakkal, akadók között, ami a nagyobban nem férne oda, és ezért preferálja ezt a módszert. While fishing in the snaky water, you need mainly braiding main line, totally lock up, because I don't want that the fish go in the snag, and it's a very hard fight, because when the fish try to go in the snag, pull. És ugye, hogyha olyan vízen horgászunk, ami tele van akadókkal, akkor nagyon fontos a fonott zsinór használata, mint főzsinór, hiszen nem szeretnénk azt, hogy a kapás után a hal berohanjon az akadókba. Ahogy kapás van, rögtön nagyon nagy erővel kell húzni ki a halat, hogy nehogy rátekeredjen ott a különböző fákra, és ezért mindenképpen a fonott zsinór alkalmazását javasolja. Sometimes you need a big hook bait, because there are small fish that can destroy your rigs, maybe tangle or it's not possible to catch it if those fish destroy your hook bait. Itt is nagyon fontos a nagy csali használata, hiszen rengeteg apró hal található a tóban, ami mint előbb is pikpak föleszi a kisebb csalit, és akkor innentől kezdve már így mivel ott horgászni, tehát fontos nagyobb csalival indítani, hogy később maradjon is valami a nagy halnak. So we need a strong hook link, strong snag leader material against the snag.
előbb az volt látható, hogy milyen felszerelést használt, ott a különböző méreteket lehetett látni, hogy ezzel is arra utalt, hogy az erős előkel felszerelés használata mennyire fontos. Important thing was find the right spot of the fish. Then my echo sounder helped me to find the right, to know the bottom, so I can choose my hot spot where I think the big fish go to eat, to try to catch them with a simple rig. You don't need to complicate it, but be simple and be stronger is a good way. Elsődlegesen megtalálni a megfelelő helyet, hogy hol szeretne horgászni, utána beveti a harradart, amivel még alaposabban fel tudja térképezni a medret, hogy tényleg nehogy véletlenül egy akadóba vagy bármibe beletegye a szerelékét, és annak reménye, hogy tényleg a macskán megtalálja. Well, it's a very wild fish, maybe catch nobody that. Is a lake with a lot of lily pad. I had an incredible fight because they swim around the lily pad and go in the reeds behind with 1 meter of water. So you go straight with the boat. It's not possible to use the model with only the rowing. I go there with the line in my hand. I spot the fish in the reeds. I was very lucky to landing. So I was over the moon because it's a 25 kilos mirror. I think it's my best fish of the season. Is from I had 1 month ago. Ezt a bizonyos halat, amit a képernyőn láttam, még kb. 1 hónappal ezelőtt fogta. A szezon legjobb hala volt a számára, 25 kilót nyomott, és egy nagyon nehéz helyről fogta ki, mert tavirózsák mögé tette le a szerelékét, tehát képtelenség volt motorral átmenni a tavirózsákon, át kellett evezni, követte a zsinort, és szerencséje volt, hogy nem akadt így el, és meg tudta meríteni, és de nagyon örült neki, mert mi mondta, ez volt talán a szezonjának a legszebb fogása. Well, the season is not finished yet, but I hope in a few weeks to come back again in France to catch maybe over 30 kilos that I know that are in the lake and I won't catch. És persze a szezonnak még közel sincsen vége, szeretne pár év múlva visszatérni Franciaországba és halat fogni, talán 30 kiló fölött is. Well, finish if some question. I don't know if too late. Okay. Well, thank you.